És itt Az Istenét! Az Istenét! az is elrepült, ő is megpróbálja még egyszer, most már normális tempóban, mert hogy ott ugye úgy illik megállni. Aztán így ez már így kizárás is lett. Az Isten! Kezdenek szétesni ezek az akadályok, nem bírják a gyűrődést, úgy látszik. Azt mondják, hogy a kutyák kezdenek szétesni. Nem, ők a toppon vannak, bírják, szeretik ezt az időt is. Üti őket az ellenszél.